Művelődési életünk mozaik kockái, kultúrvarázs. Köszöntöm a kedves nézőket Kultúrvarázs című műsorunk elején. Mint ahogy az önök már jól tudják, 1989 óta ünnepeljük a Magyar Kultúra Napját, mégpedig január 22-én, hisz 190 évvel ezelőtt írta meg Kölcsey Ferenc a himnuszt. Szerte a világon, ahol csak magyarok élnek, művelődési műsorokkal emlékeznek meg erről a napról, és különböző díjakat is átadnak. A Vajdasági Központi Ünnepségen Zentán mi is ott jártunk, és íme mit készítettünk önöknek. Jó szórakozást kívánunk! A himnusz elhangzása és az ünnepi beszédek után átnyújtották a Magyar Életfa-díjakat, az aranyplakettet és a plaketteket, valamint a Szép Könyv 2012 legjobb alkotásainak járó díjakat. Mi topolyaiak mindenütt érdekelve voltunk. Az idén Magyar Életfa-díjban részesült a topolyai Vasborsodi Borbála nyugalmazott irodalomtanár, versmondó felkészítő. Nagyon örülök neki, és nagyon váratlanul ért, mert nem számítottam én soha életemben semmiféle külön díjra. Immáron 5 évtized után csak tettem a dolgom jót és jól, és épp itt most is körülfognak volt tanítványaim, meg akiknek valami közük volt ehhez az úthoz, amelyre kivezettem őket. Legnagyobb kitüntetés és a legnagyobb öröm számomra azt, hogy vannak ezek a fiatalok, hogy ilyen szépen kinőtek, hogy tehetségesek, hogy dolgoznak, és másokra viszik, és milyen jók, és ez a legnagyobb kitüntetés és a legnagyobb számomra a legnagyobb öröm, de minden esetre nagyon örülök, hogy valakinek eszébe jutott, és azt hiszem, hogy az is az egyik volt tanítványomnak, de mindenkinek, aki megtámogatta ezt az ajánlatot, és természetesen a Kodály Zoltán Magyar Művelődési Központnak, hogy lehetőséget adott, hogy a nyugalmazott éveimben is valami értékeset, szépet, maradandót adhatok a jövő tanítványaimnak. Az idei Magyar Életfa-díjak és az aranyplakett egyedi díszoklevelei Penovácz Endre topolyai festőművész alkotásai, amit egy 30 éve alkotó művész legutóbbi elismeréseit Sánkhájban, a világ legrangosabb nemzetközi akvarell pályázatán és a törökországi székhelyű Nemzetközi Akvarell Társaság által szervezett világversenyen szerezte. És most egy novella következik, Ferencsi Orsolya szirmai díjas írónk Akcióban című rövid próza kötetéből. Plakát. Apa azt mondta, mire felkelek, az egész város kiplakátolja. Ez tényleg nagy ügy. És nem azért, mert én sokáig alszom, apa pedig túl korán kell. Ül a biciklijére, teker először a központ újonnan felszerelt hirdetőtábláihoz, a félbehagyott hotel pucolatlan betonfalához, majd a Vojvogyanszka banka mögötti nacionalista falpirkákat takarva, már hazafelé tartva, a ródát szegélyező gesztenyafák vastag törzsére ragasztja, hogy Tóse Krajewski koncert lesz a Sky diszkotékában. Hanem mert apától, mióta ellopták a bicikliét, amit a párnahúzatokért és az eladott lepedőkért kapott pénzen vett anyával, apától elvették a munkáját. Ha azt mondja, hogy mire felkelsz, plakátruhába öltöztetem a várost, akkor vagy hazudik, vagy megőrült. Vagy pedig illegális akcióra készül. Már az ágyamban fekszem.
Apa puszit nyom a homlokomra, mielőtt lekapcsolja a villanyt, és azt mondja, ne nézzek ilyen kerek szemekkel, holnap úgy is meglátom. Tósa Trojeszki fényesen csillogó öltönyében apám körbe hátát vereketi. Anyám egy teknő ragasztóban áll. Csupasz lábán a csiriszt, nagymama kopasz nyakú tyúkja csipkedi. A Pannon tévében a festett szőke, pirosra rúzsozott bemondónő azt mondja, Topolyán betörtek a plakátelosztóba. Miközben Tóse arrébb hessegeti a csirkét, és anyám lábához hajol, ajkaimon a mondat. Az én apám becsületes ember. Plakettet a topolyai Kis Imre Árpád néptáncoktató, koreográfus és a Csalóka zenekar érdemelte ki. Mit jelent a koreográfusnak, a táncpedagógusnak ez az elismerés? Nagyon sokat jelent azért, mert ezzel elismerik igazán azt a munkát, amit eddig végeztünk, és amit ezután is szeretnénk végezni. Én itt elmondtam már, hogy nekünk igazán a legnagyobb élményünk az, hogy azok a fiatalok, akik a szárnyaink alól kikerülnek, azok már önálló fölkészülésen, önálló produkciókkal is megállják a helyüket, eredményeket érnek el, és valahol ez a jövő a vajdasági magyar kultúrában, és főleg a néptánc mozgalomban. És ez a díj még csak motiválja a további sikerekre? Igen, tehát ahogy azt mondtam, elismerés az eddigi munkáknak, és igazán egy fölkérés is arra, hogy ezt a munkát továbbra folytassuk, ezen a szinten vagy ettől még jobban, hiszen mindig lehet jobban, és mindig lehet többet. Amit tőlünk függ, vagy amit tőlünk telik, azt megtesszük. Ez biztos, a hangomon is lehet hallani, hogy a próbatermi munkák megteszik a maga hatását, de ez nem fog bennünket hátráltatni, ez biztos. A Csalóka zenekarnak mit jelentett a mai január 18-ai nap? Nagyon büszkék vagyunk, és nagyon hálásak vagyunk ezért a díjért. Ez a díj további feladatokat ad a zenekarnak, tehát folytatni kell ezt a munkát, amit eddig csináltunk, mert úgy tűnik, hogy ez így jó, hogyha már díjazzák. Ezen felül mit lehetne még megvalósítani? Amit nagyon szeretnénk, én személy szerint is, és a zenekar többi tagja is az, hogy valamilyen szinten a népzene oktatást iskolai vagy más keretek között elindítani a Vajdaságban, mert nagyon nagy problémák lesznek az utánpótlással. Megjelennek nagyon ügyes zenészek, zenekarok, de talán ez nem elég még. Ha intézményesíteni lehetne a népzene oktatását, ez mindenképpen előrelendíteni a vajdasági népzenészek minőségét és mennyiségét is. Plakett a topolyai Csalóka zenekarnak, mennyire vagytok elégedettek? Hát meglepődtünk azon, hogy mi kaptunk plakettet végül, és nagyon meg vagyunk elégedve, hogy el vagyunk egyféleképpen ismerve. Több mint 20 éve muzsikálunk együtt, idén 22. éve, hogy együtt van a zenekar, és én bízom benne, hogy még legalább ennyit együtt fogunk muzsikálni. Az utódokról már egyesek már gondoskodtak, illetve folyamatban van. Hát én azt hiszem, hogy mi ebben nőttünk fel, és a gyerekeink is ebben fognak felnőni, bízom benne. És ahogy azt Kallos Zoli bácsi mondta annak idején, addig vagyunk magyarok, amíg magyarul énekelünk és magyarul táncolunk. A Kodály Zoltán Magyar Művelődési Központ elnöke örömmel üdvözölte ezt a napot és a sikereket. Azt is mondhatjuk, hogy topolyai napok zentán, mert a topolyaiak tényleg arattak. Hát ez a nagyon sok évi munka, kitartás, és én azt hiszem, hogy a gyümölcse lassan beér, de vannak még, akik majd díjazottak lesznek jövőre is, meg ezután is.
Aranyplakettet kapott a budapesti Kaláka együttes. Igazán régóta muzsikálunk, nagyon sokszor jártunk itt is, és nagyon örülünk, hogy vannak itt olyanok, akik a mi munkánkat érdemesnek tartják arra, hogy egy itteni kitüntetéssel jutalmazzák. Ez nagyon, nagyon fontos dolog nekünk. Ettől még jobban és többet? Nem, ezt nem mondanám, hiszen azt gondolom, hogy mi mindig szívvel, lélekkel és a tudásunk, pillanatnyi tudásunk legjavát nyújtva muzsikálunk, hiszen az ember nem gép, és nem tud mindig pontosan ugyanolyan lenni, van, amikor jobb napot fog ki, van, amikor rosszabbat, de a törekvés és a szándék az mindig megvan. Ezen természetesen egy kitüntetés semmit sem változtat, de az a tudat, hogy mások odafigyelnek, és ennyire odafigyelnek ránk, az természetesen talán még jobb teljesítményre is sarkalhatja az embert. Szeretlek, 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 egész nap kutatlak, kereslek, egész nap sírok a testedért, szomorú, kedves a kedvesért, egész nap csókolom testedet, csókolom minden percedet, minden percedet csókolom. Nem múlik ízen az ajkamon, csókolom a földet, ahol jársz, csókolom a percet, mikor vársz, messziről kutatlak, kereslek, szeretlek, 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 szeretlek. Szeretlek, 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 kutatlak, egész nap kutatlak, kereslek, szeretlek, egész nap sírok a testedért, sírok a szomorú, kedves a kedvesért, szeretlek, egész nap csókolom testedet, ahol jár, csókolom minden percedet, mikor vár, minden percedet csókolom, szeretlek, megmúlik ízed az ajkamon, csókolom a földet, ahol jársz, csókolom a percet, mikor vársz, szeretlek, messziről kutatlak, kereslek, szeretlek, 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 szeretlek. Az ünnepi műsoron részt vett a topolyai Kókai Mernyák Melinda községi elnök is. Hát először is egy nagyon ünnepélyes pillanatnak lehetünk, vagyis hát több pillanatnak lehetünk szemtanúi, és hát nagyon büszke voltam rá. Tehát mint topolyai eddig is nagyon büszke voltam a jelenlévőkre és a díjazottakra, és nem csak a díjazottakról tudunk beszélni, hanem azért itt volt a festőművészünk, és itt volt egy pedagógusunk is a díjazottokon kívül, tehát mint topolya is nagyon büszke vagyok, hát arról pedig, hogy nem mesélek, mint polgármester, hogy milyen érzések töltöttek el. Ez a sok díj talán épp a községet is sarkalja még további sok jó eredmény elérésére. Igen, hát a kultúra eddig is kiemelt dolog volt Topolya önkormányzata részére, ez pedig egy felszólítás arra, hogy a jövőben is úgy legyen. Lovas Ildikó, a Magyar Nemzeti Tanács kulturális tanácsosa a teljesítmény és az érték fontosságát hangsúlyozta. A Magyar Kultúra Napja az én számomra mindig egy különleges nap, mert amikor művelődési tanácsos lettem, akkor nyílt meg annak a lehetősége, hogy
beszédet mondjak itt a Magyar Kultúra Napján, és amikor rádöbbentem arra, hogy ez januárban a minden évkezdés, a munkakezdés pillanatában van, és ugyanakkor az a múlt év lezárása se történt még meg, hanem az is most van folyamatban, akkor ez egy nagyon izgalmas pillanatnak tűnt a számomra, és a mai napig azt tudja. Az, hogy elmondhatom, hogy mire készülünk közösen, az, hogy megköszönhetem a vajdasági magyar kulturális életben dolgozóknak, és itt mindenkire gondolok, hogyha magukról, topolyaiakról gondolkodunk, akkor például a Marának, amely nagyon hosszú ideig nem volt kapcsolatban a Nemzeti Tanáccsal, és a tavalyi év folyamán sikerült fölvennünk a kapcsolatot, és remélem, hogy ez az együttműködés majd folytatódik is, tehát hogy mindenkinek meg is köszönjem. Ugyanakkor előrevetítessem azt, amit tenni fogunk, ugye az idén például Vörös Sándorhoz, Robert Kappához, vagy a mi 85 évvel ezelőtt született nagyjainkhoz, vagy a 120 évvel született Szenteleki Kornélhoz ról méltóképpen megemlékezzünk. Ezek azok a pillanatok, amik a Magyar Kultúra Napját itt Vajdaságban különössé teszik, de tudja a legkülönösebbé és a legszívszorítóbbá azok a mondatok, azok a tekintetek évről évre, és ezt már 10 éve láthatjuk, a díjazottak arca, azok a mondatok, amiket ők megfogalmaznak. Azt gondolom, hogy az nem múló tapasztalat a mi számunkra, és minden bizonnyal az ember meg is van hatódva egy ilyen pillanatban, ami rendjén is van, mert az ünnep az ennek is az ideje, de azt gondolom, hogy egy nagyon életképes, rendkívül felkészült közösségről van szó, és a mai este különös ünnep a Csizmadia Anna, a röpűpávások miatt. Én azt gondolom, hogy mi az idén ünnepeljük az 50. Gyöngyös Bokrétát, ennél szebb ajándékot a tehetségeinktől nem is kaphattunk volna mi, mindannyian vajdasági magyarok. Az ünnepség zenei részében fellépett a Kárpát-medencei Fölszállott a Páva vetélkedő, első helyezett Bácskertesi pacsirtája, Csizmadia Anna, aki a következőket nyilatkozta médiaházunknak. Jól érzem magam, nagyon sok fölkérésem jön, hála Istennek, és általában mindnek igent szoktam mondani, és nagyon örülök, hogyha hívnak, és hogyha riportot adhatok, és mesélhetek az élményeimről, és nagyon-nagyon köszönöm azt, hogy büszkék vagytok rám, és nagyon boldog vagyok ez miatt. Mit hozott neked ez a vetélkedő? Egyáltalában mikben erősített meg? Színpadra való kiállásban mindenképp megerősített, úgy érzem. Nagyon sok barátot hozott, nagyon sok ismerőst hozott ez a verseny, nagyon sok jó tanácsot, egy óriási tapasztalat volt, egy óriási kalandnak fogtam föl az egészet, és örülök, hogy részese lehettem a kalandomnak, és igen, nagyon sok szeretetet kaptam, úgy érzem, ettől a versenytől, és igen, ezeket. És hogy az emberek szeretnek, népszerű lettél? Hogy szeretnek-e az emberek? Hogy az emberek szeretnek, és hogy népszerű lettél, hogy tudsz ezzel együtt dolgozni, együtt tanulni? Nagyon boldog vagyok, hogy ez tényleg így van, és nem arra törekedtem, hogy szeressenek az emberek, hanem hogy bemutassam azt, amit egész életemben tanultam, úgymond. És úgy érzem, hogy elértem a célom, hogy beszélnek Kupuszináról, hogy beszélnek a népdalaimról, és boldog vagyok ez miatt nagyon. Jaj, de van, mit így legényel szemelemre léptem. Nem csak szerelemre, hanem szóra, sajnálom, de nem tehetek róla. Irigyeim, hagyjatok szerelem,
Kedves nézőink, az elmúlt percekben Kultúrvarázs című műsorunkat látták. Legközelebb ezzel az adással egy hét múlva ismét várjuk Önöket. Addig is viszontlátásra!